Köszöntjük kedves nézőinket! Ez itt a Kispad, a DSTV heti magazinja. Hírek, tudósítások, érdekességek a város sportéletéből. Tartalmas időtöltést kívánok! Saját gépjárműre gyűjt a Dunajvárosi Állatvédő Egyesület, amely nagymértékben segíteni munkájukat. Egy önkéntesük ezügyben kereste fel Petrás Gábort, a Dunajvárosi Labdarúgó Szövetség főtitkárát, aki a segítségkérésre azonnal igen mondott. A Dunaújvárosi Állatvédő Egyesület városunk egyik legrégebbi állatvédő egyesülete, melynek célja a helyi és környékbeli kóbor, kidobott állatok mentése, befogása, gondozása, valamint új, szerető otthonba juttatása. Munkájukat azonban nagy mértékben megkönnyítené egy olyan gépjármű beszerzése, mellyel többet és még szakszerűbben tudnának segíteni a bajba jutott állatokon. Mint azt Illésné Székely Dóra, a DÁV elnöke elmondta, az adománygyűjtés egyik önkéntesük, Böröc Balázs ötlete volt, ő december óta tartozik a csapatukhoz, azóta rengeteg mentésükben vett részt, emellett az ő kutyája is mentett kutyus. Láttam, hogy mennyire sokszor problémát okoz az, hogyha egy mentett kutyáért menni kell autóval, és megkerestem a megbízott elnökasszonyt azzal, mi lenne, ha indítanánk egy adománygyűjtő akciót, ennek keretében, hogy vásárolsunk egy saját felszerelt autót. Örömmel fogadták a megkeresésemet, és utána pedig Petrás Gábor, a Dunajvárosi Labdarúgó Szövetség főtitkárát kerestem meg, hogy mellénk állnának ki, és azonnal támogatására biztosította az egyesületünket. Petrás Gábor, a Dunaújvárosi Labdarúgó Szövetség főtitkára elmondta, a közel 800 ezer forint értékű haszonjármű beszerzéséhez különböző módokon tudnak hozzájárulni. Hogyha ezt a szigorított szabályokat feloldja a kormány, akkor az akaratereje kupa alkalmával gyűjtést tudnánk szervezni a rendezvény során, és ebben tudnánk akkor csatlakozni a gépjárműnek a beszerzéséhez, illetve a városban több adománydobozt is letelepítettünk még pár évvel ezelőtt a Csillag Szoláriumban, illetve a Szöglet FC birtokán, a Szöglet Bárban, és Tóth Zoltán barátunk, partnerünk és a Gittájék azonnal az ügy mellé álltak, és amit láttok, itt van előttem egy doboz a kezembe, ebben már 30 ezer forint van, illetve a Szöglet Bárban is 30 ezer forint található a dobozban, tehát 60 ezer forinttal már tudjuk segíteni az akciónak az indítását, illetve jó hírrel is tudok szolgálni, hiszen Szatmári Ádám, akinek a Szatmári Ádám kupát szervezzük minden évben, ő 10 ezer forinttal járul hozzá a zseppénzéből, úgy már 70 ezer forinttal segítjük ezt az akciót. Komoly mértékben támogatja az akciót a KGD Autókereskedés és Autószerviz, melynek ügyvezető igazgatója Novográdec Gertrud elmondta, cégüknek nagyon fontos az olyan magánszemélyek és szervezetek segítsége, akik erre rászorulnak, ezért örömmel vették a felkérést, és 300 ezer forinttal járultak hozzá a gépjármű beszerzéséhez, melynek felmatricázása mellett a teljes körű karbantartását is vállalják egy éven keresztül, teljesen ingyenesen. A tavaszra és a jó időre nem csak autóinkat, hanem kerékpárjainkat is fel kell készíteni. Hogy pontosan mit kell tennünk a biztonságos biciklizésért, arról Csomor Péter, a Magellan Bike tulajdonosa adott információt. Hogy itt a jó idő, azt mi sem bizonyítja jobban, hogy egyre többen pattannak kerékpárra, és bár a napi mozgás óvja egészségünket, nem mindegy, hogy azt milyen körülmények között tesszük. A nem kívánt balesetek számának csökkentésében óriási szerepet játszik a kerékpárok általános állapota, felszereltsége, s arról, hogy mire is kell odafigyelni akkor, ha hosszú idő után ülünk újra a télen félretett bringára, Csomor Péter, a Magellan kerékpárból tulajdonosa hívta fel a figyelmet. Ami nagyon fontos, az mindenképpen a kerékpár gumiabroncsainak az állapota. Nagyon sokan azt gondolják, hogy ez ilyen elhanyagolható kérdés, de ha keveset is van használva a kerékpár, álló helyzetben is, hogy előregszik a külső gumi, a belső gumi, kirepedezik, és ugye elindulnak vele, úgymond egy laikus kerékpáros nem biztos, hogy észrevesz, hogyha nem nézi át tüzetesen a kerékpárt, és sajnos ugye baleset veszélyes, mert ugye az ember felpumpálja, elindulok vele túrázni, bringázni, szétrepedhet, aztán tönkre megy. A másik, ami nagyon fontos, a fékpofák állapota. Ugye nagyon hamar ugye
bekövetkezik a baleset, ha nem megfelelően fognak a fékek. Tehát mindenképpen a fékpofáknak az ellenőrzése, illetve a cseréje az nagyon szükséges. Csomor Péter azt is elárulta, jelenleg melyek számítanak a legnépszerűbb kerékpároknak, és megtudhattuk azt is, mi a különbség a városi közlekedésre és a túrázáshoz használt kerékpárok között. A két kategória legfontosabb különbsége, hogy például a városi kerékpárnál ugye ott kicsit kényelmesebb testtartással ülünk egy úgynevezett városi kerékpáron, amire felpattanok, kimegyek a piacra, elszaladok a postára, bevásárolni, stb. Viszont ugye ezeknél eleve a súlyelosztás, súlypont, tekerés hatékonysága nem ugyanaz, mint hogyha el szeretnék menni egy hosszabb túrára, oda inkább egy sportosabb kerékpárra van szó, amikor más a testtartása, más a sebességek áttétele, illetve a sebességek száma. Javarészt inkább a városi kerékpárt, hát most nem is tudnék ehhez inkább kort csatolni, mert ugye valaki a fiatalabbak közül is ugye használnak azért városi kerékpárt. Azok a városi kerékpárok inkább rövid távra való. Ha hosszú távra szeretnénk menni túrázni, akkor inkább célszerű nagyobb kerékkel választott kerékpárt választani, mert nagyobb, vékonyabb kereken, vagy gyorsabban lehet vele haladni tulajdonképpen. A koronavírus járvány természetesen a kerékpáros társadalmat sem került el. Ám mint azt megtudtuk, az utóbbi időben látványosan javult a helyzet, és ezt az üzletforgalmán is látni lehet. Halász Tibor a Dunafair Sport Egyesület torna szakosztályának edzője. Speciális szakterülete a gumiasztal, ami Magyarországon még egy viszonylag fiatal, kevesek által ismert sportágnak számít, bár világszerte óriási népszerűségnek örven. Az olimpiai játékok műsorán 2000 óta szerepel. A Dunafair Sport Egyesület torna szakosztályának edzője Halász Tibor, aki gumiasztal edző. Ez hazánkban egy fiatal sport, ennek ellenére az egyesület eszközök terén kiemelkedően jó helyzetben van. Ez a sportág itt nálunk Magyarországon viszonylag új, 2001 óta van jelen, de a nagyvilágban körülbelül a 30-es, 40-es években, 1930-as, 40-es években kezdődött az egész. Az amerikai katonaságnál ugye a légierő terjedésével használták nagyon sok helyen a gumiasztalt, mint a pilótáknak a kiképzésére. És ugye nálunk a 2000-es évek legelején jött be, kezdett el, hát azt nem mondom, hogy népszerűsödni, csak egy-két egyesület kezdte el használni, és versenyszerűen felkészíteni a gyerekeket, hogy gumiasztal versenyen induljanak. Itt Dunaújvárosban eléggé előnyben vagyunk ilyen szempontból, nálunk már a 80-as években volt gumiasztal ugye a tornának a kiegészítő szereként. Úgyhogy itt azért már mindenki, köztük például én is, már tornászként ismerkedtem meg a gumiasztallal. És aztán ugye volt egy-két edző, aki elkezdte ezt az egészet, itt nálunk a városban is, meg az országban is, és ezt próbálták felfejleszteni. Nyilván egy ilyen fiatal sportág még nem olyan népszerű, illetve nem annyira ismert elsősorban. Amikor elkezdtek terjedni ezek a YouTube meg hasonló internetes portálok, ott ismerkedtek meg többen, ugye ezzel a gumiasztal, nem ezzel a verseny gumiasztal, hanem még a hoppi gumiasztal, amit otthon használnak a keltekben. És aztán ugye, ahogy a sportáruházokban lehetett kapni ezeket, úgy egyre többen vásároltak ilyeneket, és így lett egyre népszerű. Ma már az országban több helyen, nagyvárosokban vannak ilyen trambulin parkok tulajdonképpen, ahol a nagy közönség is tudja használni és meg tud ismerkedni vele, úgyhogy én úgy gondolom, hogy most kezd el igazából majd ismerté válni ez a sportág. Én igazából, tehát hivatalosan női tornaedző vagyok, szakmámból kiindulva, és dolgoztam itt a városban, ugye az egyesületnél női tornaedzőként, csak aztán úgy alakult, hogy elváltak az útjaink, ugye amikor itt voltak ezek a bezárásnak, stb. És akkor ugye én máshol helyezkedtem el, és később a mostani vezetőedző Trenka János keresett meg, hogy a fiúkat szeretné, ha beindítanánk, mint ugye az ovis tornából, hogy ne kelljen elküldeni őket, hanem itt lehessen tartani őket, és ő keresett meg, hogy elvállalnám el, hogy nekik a gumiasztalt tartsam és tanítsam. Igazából így kerültem vele kapcsolatba. Előtte nem gondoltam arra, hogy gumiasztal edző legyek, vagy ilyesmi. Jani megkeresett, és akkor ezt átbeszéltük, és végül is így alakult. 2016 év végén választottak meg a gumiasztal szakág vezetőjének, és igazából azóta
próbálom irányítgatni, megterelgetni az országos szinten is a gumiasztalt. Hát nem könnyű, itt a saját berkeink belül kicsit könnyebb, mint az országos szinten. Pont az ismertsége miatt, ugye, illetve a nem annyira ismertsége miatt a sportágnak nem annyira van benne pénz, így sokkal nehezebb ezt az egészet kezelni, illetve fejleszteni. Egyelőre olyan egyesületek dolgoznak, akik tényleg sok helyen a saját pénzükből vesznek gumiasztalt, az edzők, a saját családjukkal próbálják úgy megoldani, hogy jó, akkor most egy kicsit spórolunk, és akkor próbálják belerakni, és így fejleszgetni az egész sportágat. Igazából kétféle gumiasztal van. Van egy ilyen versenyszerű csoport, ugye, ahol mindennapos edzés van, illetve vannak az úgynevezett hobbi csoport, akik egy héten kétszer edzenek. Na most ők többnyire azok, akik valahol hallottak róla, vagy esetleg jártak egy-egy ilyen trambulinparkba, látták valahol, és akkor szeretnék kipróbálni, és akkor ők kerülnek oda. A versenyzők nagyon nagy százaléka általában most már ugye a versenytornából kerül ki, illetve próbálkozunk azzal, hogy az ovisokból kiválogatni azokat, akik esetleg olyan alkattal rendelkeznek, illetve olyan tulajdonságokkal rendelkeznek, hogy a gumiasztal sportban tudjanak eredményesek lenni. Nagyon sok olyan gyerek van, aki hogy fogalmazzak, tehát nem annyira sikeres a valamilyen okból, nem annyira sikeresek például a tornában, és akkor ők úgy gondolják, hogy megpróbálják ezt. Igazából ugye itt alkat, meg mi egymás miatt a torna eléggé leszűkíti nekik a lehetőségeiket, és aki magasabb, aki kicsit szélesebb, más testalkatú, az nem szeretne esetleg elmenni, hanem azt gondolja, hogy itt marad, mert jó a közösség, meg jól érzi magát, és akkor inkább átvált a gumiasztalra. A gumiasztallal tehát sokan találkozhatunk, bár leginkább trambulin néven ismerhetjük kicsit egyszerűbb változatát. Ehhez manapság már sokan hozzájuthatnak, és igazi szórakozást, kikapcsolódási lehetőséget találnak benne. Idén újra a bajnokság első osztályában szerepelt a Due RFT Floorball csapata, amely 7 év után tért vissza a sportág hazai élvonalába. A koronavírus járvány miatt azonban úgy tűnik, hogy idő előtt véget ér az együttes számára a 2019-2020-as szezon. Az együttest kevésbé ismerők nem tudhatják, de már több mint 15 éve működik városunk floorball csapata, melynek rövid történetébe, idei céljaiba Kis Tibor csapatvezető avatott be minket. 2005. március 7-én alakultunk a Rudas iskolában, a Rudas iskola diákjai középiskolás első másodéves diákjaival alapítottuk meg gyakorlatilag akkor még nem egyesület meg szakosztály volt, hanem csak tényleg egy csapatot, egy egységet, aki szeretett volna foglalkozni ezzel a sportággal, amit akkor sem nagyon ismertek, jelenleg se tartom egy nagyon népszerű sportnak így a világon, viszont azért többen művelik. Először még csak diákolimpiákon indultunk, viszont ezt követően megtaláltuk számításainkat az országos bajnokságokba is, és ott már dunajvárosi szinten, de még mindig főleg középiskolásokkal kiegészítve elindultunk a harmadosztályban, ugye még a Rudas színeiben. Aztán később csatlakoztunk az egyetemhez, az Egyetemi Diásport Egyesülethez, mint floorball szakosztály. Ekkor már talán OB2-ben kardoskodtunk. Talán 2014-15 körül már biztosan az egyesület színeiben dolgoztunk. Amit érdemes így még megemlíteni, hogy az OB1-ben is játszottunk, már előtte is, viszont sajnos volt egy kis átalakulás a csapat életében, és ezért újra szerveződtünk, voltak játékosok, akik kiszálltak, voltak, akik érkeztek, de így újra rendeztük sorainkat, újra elindultunk OB3-ból, és gyakorlatilag pár évet követően ismét mostani szezonban is már az OB1-ben vagyunk, visszajutottunk. A koronavírus járvány miatt a floorball bajnokságot is felfüggesztették, és mindezt Kis Tibor elárulta, jelenleg nem tudják, hogy miként alakul a folytatás, bár az utóbbi időszak miatt újra reménykednek, talán mégsem ért véget a szezon. Az idei szezonról azt kell tudni, hogy gyakorlatilag az OB1-et feltöltötték, és elég vegyesen egy olyan játékos, egy olyan csapattabellát kaptunk, hogy
hogy rutinos OB1-es csapatokkal is összekerültünk, illetve OB2-es, tehát ahol mi is játszottunk, tehát egy elég ilyen vegyes bajnokságot indítottak el, és szerettünk volna szezon elején a tabella első felén valahol végezni, de sajnos ahogy mentünk, vagy haladtunk előre, így a mérkőzésekkel láttuk, hogy sokszor ugyan hoztunk, hogy jó teljesítményekre is képesek voltunk, okoztunk meglepetést, megfogtunk a tabella első feléről több csapatot is, illetve több győzelmet is magunkénak tudhatunk, viszont alapvetően meghatározta az, hogy a játékos keretünk nem mindig volt napra kész, és nem tudtunk mindig kiállni megfelelő létszámban, akár többek között idegenbeli meccseken, ami azt eredményezte, hogy sokszor nem azt tudtuk nyújtani, nem az az eredmény született a pályán, mint amit egyébként a csapat el tudna érni. Elárulta, hogy tavaly kellemes helyzetben voltak, mert a Nemzetközi Ligában szereplő Phoenix Fireball SL csapatából visszatért hozzájuk Kovács Balázs, akivel sokat erősödtek, nagy igazolás volt. Komoly mozgásra nem számítanak idén, inkább visszatérőkre, mert többen magánéleti okok miatt felfüggesztették a floorbolt, közülük lehetnek olyanok, akik újra játékba állnak, ugyanakkor a céljuk az, hogy mindenkit megtartsanak és felhozzanak egy erős szintre, és úgy tudjanak tovább dolgozni, ahogy azt idén a szezon nagyobbik részében tették. Ennyi fért mai műsorunkba, de jövő héten ismét jelentkezünk. Munkatársaim nevében is köszönöm kitüntető figyelmüket. Vigyázzanak magukra is, egymásra is. Viszontlátásra!